Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Stella Makadi Beach Hotelből, a 3203-as szobából. Ez egy szépen felújított szoba, kicsit más elrendezéssel, mint amit eddig megszoktunk mi Egyiptomban. Itt szinte egyből a lakótérbe lépsz be. Van egy kicsi ilyen kis közlekedő, itt jobbra egy tükörrel, és utána egyből a szépen felújított szoba. Ugye minden nap hajtogattak, nagyon kedves a személyzet, az egész szálloda személyzete nagyon kedves, segítőkész, és igazából itt nem a jattvadászatról szól minden, az nélkül is tök kedvesek, nyilván ha kapnak, akkor még kedvesebbek. Jó a klímánk, egy nagyon egyszerű kezelőpanellel, nagyon hatékony, egy-kettőre elhűtötte a szobát, és ugye itt van egy kis közlekedő, itt vannak a tároló szekrények a széffel, innét lehet bejutni a fürdőszobába, amit szintén nagyon szépen felújítottak, egy kis tisztálkodószer bekészítéssel. Jó volt a zuhanyzó is, itt mindig volt meleg víz, mindig volt víznyomás. Ugye tavaly jártunk úgy a Stellába, hogy hát ott, vagy a Sívában, hogy ott nem mindig volt meleg víz, hát a víznyomás se volt az igazi. A víz olyan, hogy a szobákhoz jár fejenként egy ilyen kis fél literes flakon, hogyha többet akarsz, akkor a takarítót kell egy kicsit megkenni, mert a szállodában vannak ilyen vizes ballonos automaták, ott föl tudod tölteni, de amúgy a bárban, egyik bárban sem kapsz ilyen fél literes kiszerelésben vizet. A belmagassága az nagyon nagy a szobának. Iszonyú jó ez miatt a klímája, nagyon kellemes. De ha kinézünk a második emeletről, legalább harmadik emeletnek látjuk. Ez az aktív medence. Aktív medencére nézett a szoba, balra kitekintve pedig a tenger. Az aktív medence után van még egy ilyen kis viszonylag nyugodt medence, jobbra pedig van egy gyermekmedence. Itt van animáció, szól egész nap a zene. És a szálloda viszont nem akadálymentesített. Nincsenek liftek. A medencéknél is a zuhanyzóhoz lépcsőn kell lemenni, ilyen kis műkőrakás alatt van, nagyon jól néz ki, de nem egy térdbarát. Ezt a zenét pedig valószínűleg mindenki ismeri, aki már megfordult Egyiptomban. يا دكتور شوف لي تصريفة ابوس ايدك اكتب لي روشتة انا جوايا حتة نضيفة خدها ارميها في اي حتة نفسي اقطعها نفسي اقلعها زي ما بقى. Az épületsorok között mindenhol vannak kis átjárók, tehát keresztbe hosszába elég gyorsan végig lehet menni a szállodán, jó az átjárhatósága. És itt egy ilyen kis átjárón keresztül lehet átjutni a második épületsorhoz is. Ez a nyugodtabb medence, itt nincs animáció, nincsenek gyerekek, ha ide vetődnek, azokat is inkább kiküldik a vízből, mert ez egy kicsit mélyebb medence. Itt van egy medencebár, és ez a nyugodtabb pihenést vágyóknak a helye. والنبي تديني يا شيف حبة دلع في رغيف علشان اشبع من الفرحة واوفر المصاريف. Most ez pedig már a második szobánk. Ez már egy földszinti szoba, mert mint mondtam, a szálloda nem akadálymentesített, ennek meg is lett az eredménye. Kértünk másik szobát. Ez a nyugodt medencére nyílik, gyönyörű szép kert, a kert is nagyon jól ápolt, nagyon rendben van ez a szálloda, ez még szebben fel van újítva. Itt mondjuk a légkondi gyorsan bedöglött, de igazából szóltam a legelőször utamba eső takarítónak, és mire vacsorából megjöttünk, újra működött a légkondi. Gyönyörű ez is, nagyon szép a felújítás. Nem lehet panasz erre a szállodára, gyertek ide nyugodtan, tök jó. Az elrendezés az ugyanaz, mint az előző szobánké. رسالة القمر لذوقك
يشبه عيونك كم مرة ناديت النجوم ولاحظت بسيمك Innét látszik a nagyon szép kert, balra a medence, itt a művészkijáró, innét ki lehet szaladni a medence bárhoz egy italér. قلبي ما حد بحسني زي انت ما بينفي بداك حياتي لما بتغيب روحي بتوحى انت الوحيد اللي بحب لا حد سواك أبداً. معك الوقت يدوم Ugye többször mondtam, hogy a kert az gyönyörű, itt naponta nyírták a füvet, زال صوتك يلمس egyszerűen rálépni jó volt. Tehát rendes fűtégla, szerintem tényleg itt beszélgettünk srácokkal, magyarokkal, azok először nem hitték el, hogy ez igazi fű. Igazi fű, nagyon szépen meg van csinálva a szálloda. قلبي الطمأنينة Ezek alatt a kövek alatt van az zuhanyzó, mint mondtam, hogy hát nem akadálymentesített ez sem, mint ahogy az egész szálloda. عالم صفحة ضياء لا حد سواك في قلبي ما حد بحسني Az زي egész szállodában egyedül itt a felnőtt bárnak a pincére volt egy kicsit lassúcska. تغيب روحي Az első dollárig, utána már elég volt mindig szemben voltunk vele, utána már elég volt átintegetni, és akkor tudta, hogy mit kell hoznia, úgyhogy azért őt is fel lehetett gyorsítani. أبداً. انت ضحكي انت دمي وكل شيء بنياتي És mivel viszonylag kevés a videóanyag erről a szállodáról, így aztán én mindent felvettem, nem csak egy szobabemutatót készítettem, hanem az egész szállodáról bejártam, mondjuk úgy. Felvettem mindent, biztos van, akinek lesznek unalmas részek és nem érdekli, hát ez kattintson tovább, biztos talál olyat, ami érdekli. Itt még a pálmafákat is ilyen autentikusan nyírták. Hát a szomszédban ilyen amatőr módon műanyag vagy alumínium létráról. Itt ez tök jó, ez itt az emberke felment, egyszer számmal megmetszette őket. Nekünk még ez is látványosság volt. Nem láttam még ilyet. سواك ما في لحد يا ليل
is tökéletesen volt ápolva. Hát annyira mást nem tudok mondani a gyermekprogramokról, mert ugye mi már két öreg vagyunk, és nem hoztunk magunkkal a gyerekeket. Ezt így reggel felfedeztük, gyönyörű volt ez is. ولو الدنيا تبدنا روحي راجع عليك مكتوبة لقلبي ما فيش غيرك هوايا حبي غير ممكن ينتهي زي نهر ما يمشي للبحر وانا احيا باسمي حبك وكل لحظة بهبك اكتر انا هبيت من قلبي ولا مرة في Itt a part mellett mentén lehet tehát látni a kis prémium ablakosztályokat saját medencével. Ez pedig már a beach. Nem zsúfolt, a stég az hát kicsit hosszú, de vállalható. Van két ilyen kisebb bár a strandon is, úgyhogy itt ez úgy minden elérhető közelségben van. Mi voltunk, akkor egész Makadivölgyben egy medúza invázió volt, nem voltak veszélyesek, aki nem allergiás a csípésére, az veszélytelen úszhatott köztük, semmilyen kellemetlen következménye sem volt, csak szokni kellett őket, hogy ilyen zselében néha belecsapott az ember úszás közben, viszont már innét a mólóról is nagyon szép halakat lehetett látni. حبك
بعرفش اقرا بس حسيت دوبي بدا في سكوت وقلبي بحبك اهتديت من عيونك بدا الحب. Ezek a felvételek még a stégről készültek, itt is lehet snorkelezni, azért szép az élő világa a partnak is. Volt egy ilyen kis köztes lejáró is, hát ott az olyan derékig érő víz volt, oda az ment be, aki nem akart végiggyalogolni a parttól. Ha néha vetődött oda egy-két hal, azt gyorsan elkergették, megkergették, az jó volt. De itt nagyon, szerintem szép volt a korall, jó volt az élővilág. في ما يتحدى حساسي الحب مش كلام يتقال ده شعور بيبدأ بدون سياق مش صدفة ده كون كامل ربي جمنا بالإشراق من عيونك بدأ الحب في نظرة واحدة شرق وساق حتى الوقت وقف يحسب كم حلو فيها دراك انت نور في ليل حياتي وحيد انت بداياتي ولو وصلت العالم كمان مين انتي احكي لك بامان هي العيون اللي بتطيب فيها السلام واطمئنان من عيونك بدا الحب واحد رزنا صور حب كله زعمك بتفت باب غير الكون يتحب انت حل صار وكيل وانا حياتي تدبي من عيونك بدا الحب. قلبي يحكي اسمك في سكون الليالي أسمع شوتك من غيبك كل دم رحل خدي هي شوكات لحبك ما كل وقت يبدي وروح ابدي ترى عليك وحدي بسمع اسمك كل يوم في دعاي قلبي خيالي انت وحدك لما اسمعك بالهم يغفى يبدا سباحي بذكراك معك العالم يغير وبدونك ما في انوار Igen, a hajókirándulás. A tervben volt egy hajókirándulás a Vörös-tengeren, ez olyan felemás érzéseket keltett bennünk. Ugye a tenger az gyönyörű, tehát hajóval is, ha bemegy az ember, akkor nincs olyan mélység, hogy ne látna le az aljáig. Tiszta, a kék minden árnyalata. A hajó rendben volt, a személyzet nagyon kedves volt, több nyelvű volt a tájékoztatás. Ugye mi egy olyan útra fizettünk be, ami érintette a Hula Hula szigetet. Most ugye elég sok szigetet kínálnak ott, a Hula Hula, a Paradise, minden,
féle névvel illetik. Ez egy sziget, kötélkorlátokkal van elválasztva, látnivaló nincs a szigeten, egy kopársziget, snorkelezni nem érdemes, iszapos a partja, kötélkorlátokkal el vannak választva ezek a különféle fantázianevekkel illetett szigetrészek, és be sem tudsz nagyon menni sokáig a tengerben, mert ott is le van korlátozva, mert a hajó nem tud kimenni a partra, ott lehorgonyoz, kimegy egy ilyen alacsonyabb merülésű motorcsónak az emberekért, és az viszi ki a mólóhoz. Tehát van hajóforgalom a tengerben, nem mehetsz akárhova, elég kis szűk részre le van korlátozva az, amit te megnézhetsz a tengerből itt. Úgyhogy ez inkább egy olyan Insta poser, TikToker hely. Hát, mondom, ha az ember megnézi Google térképen felülről, látja, hogy összeérnek a napernyők, tehát zsúfolt. Ittunk egy nagyon finom koktélt, igazából 2 órát lehetett ott eltölteni, utána indult vissza a hajó, bőven elég volt. Egész napos program volt, odafele, visszafele megálltunk egy olyan 20-25 percen snorkelezni, a tenger nagyon nyugodt volt, aznap ment először ilyen túra, akkor mondták azt, hogy nem lesz olyan szeles a tenger bent is, és tényleg hát látszik, hogy abszolút nyugodt a hely. Már a park közelben is lehetett volna. A hajót a kapitány vezette a legritkábban, bármelyik vendégnek átadta a kormányt ott, ahol nyílt vízen voltunk. Volt is sok önkéntes, gyerekek, minden, hát életükben először vezetik ekkor a hajót, igazából tök jó élmény volt. Az ár az úgy alakult, hogy egy ilyen üzletkötő jött hozzánk, ezt a helyi búvárklub szervezte ezt a kirándulást, ami a szálloda területén működött. Eljött oda az üzletkötő a napozás közben, és akkor a saját árát lealkutta addig, a honlapon megtalálható árig. Ugye, ez $100-valahány indult 2 személyre, és akkor nekem szót nem kellett szólni, ő vitte le az árakat, és akkor $92 mentünk el ketten, ennyi volt a honlapon is feltüntetve. Amit adott nyugtán, azon volt feltüntetve a búvárklub weboldala, ott meg tudtam nézni, óriási, akkor ez pont árába mentünk. Még mondta az ember, hogy ha nagyon habozunk, az nem gond, mert visszaadják a pénzt, ha mégsem megyünk el. Ez nem teljesen így van, azért ott a nyugta alján oda volt írva, hogy ha mégsem megyünk el, akkor az 50%-át megtartja a részvételi díjnak megtartja magának a búvárklub.
szállodás egész napos volt, és Apályra haza is értünk. Én még nem voltam ilyen a szállodában, amin ennyire látszott az árapály jelenség. Hát ez is egy érdekesség volt. Nem csak engem érdekelt, elég sokan mászkáltak így a visszahúzódott mederben. Egyszer ezt is látni kellett. Rengeteg kis élőlény maradt vissza ezekben a kis pocsolyákban. Próbáltam őket levideózni, az összes elbújt, mire oda mentem a kamerával, úgyhogy ezt valószínűleg nem fogom tudni megmutatni. Aztán ugye, hát amit mondtam, itt medúza invázió volt, ez nem a szálloda hibája, ebben az évszakban az egész Makadébőrre jellemző volt ebben az évben. Kijöttek ide elpusztulni, tehát a part az úgy végig szinte ilyen rózsaszín volt a medúza tetemektől, aztán ezeket összegerebézték kupacba és eltakarították, tehát igazából a szálloda személyzete mindent megtett, amit tőlük tellett, hogy ebből a jelenségből azért ne sokat lássunk. De hát amikor bementünk a stégen, akkor azért ott voltak még az élő példányok. Bejelentkezős éttermek útban a bazársor felé, ugye van egy indiai és egy olasz bejelentkezős étterem. A szálloda konyhája nagyon jó, tehát nem vettük őket igénybe. Ha abból indulunk ki, hogy a konyha milyen jó volt, valószínű ezek sem rosszak. Messziről nézve a bazársor az olyan kis kicsinek látszott, gondoltuk, végig futjuk az egészet 5 perc alatt, hát levideóztam, szerintem látni fogjátok, hogy azért nem kicsi, és nagyon fantáziadús nevek vannak ott, mint Aldi, Lidli, ilyesmi, semmi közük nincs hozzá, én azt sem tudom, hogy ezeket a neveket hogy jutott eszükbe kirakni, hát majd meglátjátok.
مش صدفة ده قدرنا، يوم التقينا وحسينا العيون حكت بالشام، وقلبي قلبك لحنا غنينا. مش بشجع كلام يتقال، الشعور بينا يحكي كفاية، كان يستنى منه سنين وانت جيت لي زي الهلالية. أنا وانت خلاص الحكاية بتدوالي، ما في شي يقسمنا معاك، الحب صار صاري، والله يهمني زي الزمان، أنا بحبك وانت للآخر مان. في حركاتك في كلامك شي بيخلي قلبي يرتاح، لما تمسكي ايدي بحنان بحس اني بدنيا ما فيها جراح، لو سافرني قلبه للدنيا ما بيهمني انت معايا، كل نظرة كل بسمة حبك داوي قلبي بالشفاية. أنا وانت خلاص الحكاية بتدوالي، ما في شي يقسمنا معاك، الحب صار صريح، والله يهمني زي الزمان، أنا بحبك وانت للآخر مان. حتى لو الدنيا بتتحدى واقف معاك دايما، لا مش رح نرخي دليل الخوف، اشناك بحب بغارني أنا Az étterem. Hát én még életemben nem készítettem ilyen éttermes videót, ez olyan lesz, amilyen. Elsőre ez sikerült. Amit említettem, a konyha nagyon jó volt. Én itt tettem a második legfinomabb gulyást Egyiptomban, a lazulit nem tudtak túlszárnyalni, de ez is nagyon rendben volt. Itt is a személyzet nagyon udvarias volt, nagyon segítőkész. Nekem leesett egy villám, mire lehajoltam, értem, már ott volt egy ember egy új villával. Ha összekente magát a kezét az ember, itt válogatás közben már mentek oda, adták neki a ruhatörlőt, hogy törölje meg a kezét. Szó nem lehet rá tényleg, sem a minőségre, sem a segítőkészségre, udvariasságra. A teret azt így nagyon szépen föltagolták, tehát óriási ez az étterem, de egyszerre szinte tényleg csak olyan 4-5 asztalt látott az embert az oszlopokkal, olyan ügyesen el volt rendezve. Nagyon bejött, az még külön tetszett nekem, hogy ami ugye volt teraszos része is, azért mindenhol vannak madarak, itt viszonylag kevés volt, mindenféle más repülős élőlény. Itt amik kint voltak evőeszközök, azok egy ilyen nejlonzsákba be volt forrasztva, be voltak oda készítve, tehát azt a vendég bontotta ki, az biztos, hogy tiszta volt, nem szállt rá még semmi, nem lepte be a por. Na, csak sikerült. Jók voltak az ételek, a süteményekben nem csak a szokásos egyiptomi sütemények voltak, volt egy gyümölcstorta, ilyesmi, de voltak olyan kicsit olyan hazaiasabb ízek is, mind főételben, mind így desszertben is, úgyhogy hát igazából nagyon jókat ettünk itt is. A szokásos italok mellett itt lehetett kimért bort is kapni, fehéret, vöröset, rozét. Én nem nagyon iszom alkoholt, a párom megkóstolta, azt mondta, hogy az egy teljesen jó, egy ilyen közepes minőségű bor volt, semmi baj nem volt vele. Na most itt egy pont hosszú asztalt láttunk, de amúgy itt majd látszanak, hogy milyen szépen feltagolták ezt a teret, hogy ne tűnjön olyan nyomasztóan nagynak. شمس الصباح روحي تغني باسمك، كل ما تقول كلمات تبقى السلام في قلبي، مش حابة بس كلام، ده احساس يبقى ما دام، نبضنا يتعالي يرتعش، ما في شي يفرينا ما قلبي معك
ez pedig már a testvérszállodához vezető út, ott látszik a mi bazársorunk, és ha fordítom a kamerát, akkor pedig ez már itt a Gardennek az épülete, tehát 5 perc séta az egész, de van buszjárat is. Én úgy sétáltam fel is, vissza is, így az nem volt egy nagy távolság. A Gardennek nevéhez méltóan nincsen strandja, tengerparti strandja, cserébe tele van medencékkel, nagyon jól ápolt, tiszta medencékkel, attól függetlenül, hogy mennyire sok van, szinte minden kis épülethöz tartozik egy-egy medence. Én bejártam, egy falevelet nem láttam, semmit nem. Ugyanolyan jól ápolt a kertje, a háza, az épületek, minden teljesen, mint a beach. Ez is egy nagyon így minőségi szállodának tűnt. Buszjárat az indul a tengerpartra, ahogy a beachnek a tengerpartját használják. Ennek a szállodának annyi a plusza, hogy itt van egy hullámmedence, úgyhogy a beachből meg feljártak ide a hullámmedencébe, akiknek ilyen fürdőzésre támad kedvük. Na, itt látható ez a hullámmedence, nem túl nagy, de pont elég. Ahány ember van most benne, az gazdagon elég. És ha kitartottál idáig, akkor elértünk a videó végére. Köszönöm, hogy megnézted.